So congratulations. At the end of the day, gratulálok, a nap végén azért egy sikeres befejezés. Elégedett vagy? Igen, 90 percet tekintve kemény volt, de megérdemelt. Jó mérkőzést játszottunk, jól kezdtünk. És azt gondolom, hogy nyerettük volna nagyobb különbséggel is. Főleg az első félidőben azt gondolom. A másodikban azért picit ideges volt a csapat, a hangulat a második találatot megelőzően. Igen, többet volt nálunk a labda, nem igazán jutottunk el az ellenfél kapuja elé, de aztán végül betaláltunk még egyszer, és a második meccs eldöntötte szerintem a találkozót. Egy kapott gól nélküli mérkőzés 2023-ban, úgyhogy te ott vagy a védelem részeként. Miért van ez így, mit gondolsz? Szerintem mindenki nagyon együtt dolgozik, már a csatárunk is együtt dolgozunk, és tényleg 90 percen keresztül hajt. Nyilván ezzel kell kezdeni, mi vagyunk hátul, próbáljuk megoldani a védekezés részét, úgyhogy szerintem összességében jó formában vagyunk, különösen, hogyha védekeznünk kell. Labdabirtoklásban szerintem még fejlődhetünk, ahogyan ma is, de ez egy jó fejlődés, jó folyamat, és ennek is köszönhető, hogy eddig idén még nem kaptunk gólt. Van egy eredmény, talán nem tudod, Szerbia Bulgáriában egyenes döntetlent játszott. Hogyan látod az esélyeket ezután az eredmény után? Igazából azt láthatjuk, hogy ez egy nagyon-nagyon erős, kiegyenlített csoport. So we have to be humble. Kiderült Montenegróban is, hogy mennyire nehéz egy-egy mérkőzés idegenben is, lépésről lépésre kell mennünk tovább, a három pontot meg kell szereznünk mindig, főleg hazai pályán a szurkolóinkkal együtt, tényleg mindig őrült jó itt játszani, hihetetlen jó hangulat van, ezért is nagyon fontosak az ide a hazai mérkőzések, és aztán meglátjuk idegenben, főleg a következő meccs Szerbiában nagyon-nagyon kemény lesz.